Stanley Matthews, az aranylabda első nyertese. Tudtad, hogy az aranylabda történetében az első díjat egy angol focista, Stanley Matthews nyerte el 1956-ban. Nézzük meg, miért lett ő a történelem első győztese. Matthews a Blackpool és a Stoke City legendás játékosa volt, és pályafutása során a jogszélső pozíció egyik legjobbjaként tartották számon. Különleges játékstílusa miatt kapta a varázsló becenevet, mivel a védők egyszerűen nem tudták tartani vele a lépést. Az 1955 és az 1956-os szezonban Matthews kiemelkedő formában játszott, és ennek elismeréseként őt választották meg a világ legjobbjának, megelőzve a híres Alfredo Di Stefánót is. De korán sem ez volt karrierjének utolsó felvonása. Stanley Matthews 41 éves volt, amikor elnyerte a díjat, és ezzel a legidősebb nyertes maradt a díj történetében. Úgy tartják, ezzel egyfajta életműdíjat is kapott. Hihetetlen hosszú karrierjét mutatja, hogy 50 évesen játszotta utolsó hivatalos mérkőzését. Mit gondolsz, van még olyan játékos, aki ennyi idősen is ilyen sikeres lehetne? Írd meg kommentben! Kommentelj és kövess további érdekességekért!